Jó estét kívánok, köszöntöm a nézőket! Most már biztos, hogy 4 polgármesterjelölt lesz Debrecenben. A független Madar Miklóst ugyanis nem vették nyilvántartásba. 24 nap van a helyi önkormányzati és európai parlamenti választásig. Igyekszünk minden helyi vonatkozású friss hírt megosztani önökkel. Ezeket időről időre körbejárjuk és elemezzük. A mai adásban szó lesz arról, lesz-e változás a megszokott szavazóhelyekhez képest, de arról is, meddig lehet az átjelentkezési kérelmet benyújtani. Minden a választással kapcsolatos fontos aktualitást átbeszélünk vendégemmel, Dankó Csaba aljegyzővel. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. Ugye a polgármester jelöltek esetében a sorrend az már biztos, azt tudjuk már egy ideje. Első helyen az Összefogás a Civis városért jelöltjét láthatjuk majd, aki nem más, mint Mándi László. Második helyen a Mi Hazánk politikus, a Salánkiné Kuti Zsuzsanna fog majd föltűnni. Harmadik a Fidesz-KDNP-s Pap László, és negyedik pedig a Civil Fórum jelöltje, Gondola Zsolt Zoárd. És ugye friss hír, hogy a független Madar Miklós nem vették nyilvántartásba. Itt mi lett a jogorvoslati eljárásnak az eredménye? Miért utasították el a fellebbezését? A törvényben meghatározott határidőig az ön által jelzett 5 jelölt kérte a polgármester jelöltként történő nyilvántartásba vételét. Madar úrnál az ajánlások ellenőrzése során megállapításra került, hogy a törvényben meghatározott legalább 500 darab érvényes ajánlást nem tudta benyújtani. Ilyenkor a jelöltek által beadott ajánlásokat a munkatársaim tételesen ellenőrzik, és a tételes ellenőrzés során több olyan ajánlást találtak, amelyek nem feleltek meg a választási eljárásról szóló törvényben foglalt tartalmi elemeknek, vagy valamely adat hiányzott, vagy valamely adat nem volt kellően pontos, és ennek következtében a helyi választási bizottság Madar úr esetében elutasító döntés hozott, ő ezzel szemben jogorvoslati kérelmet nyújtott be a területi választási bizottsághoz. A területi választási bizottság lényegében megerősítette a helyi választási bizottság döntését, tehát nyilvántartásba vételére nem került sor. Ezzel a döntéssel szemben is jogorvoslati kérelmet nyújtott be a kúriához, bírósági felülvizsgálati kérelmet adott be a legfelsőbb bírósági feladatot ellátó kúriához Madar Miklós, ahol ugyancsak elutasító döntés született, ezt a döntést a tegnapi napon kaptuk készhez a területi választási irodán keresztül a kúriától, és ennek eredményeként alakult ki az a képlet, miszerint 4 jelölt fog szerepelni a polgármester jelölti szavazólapon. Ezzel a döntéssel szemben, amelyet tegnap meghozott a kúria, további jogorvoslati lehetősége a jelöltnek már nincsen. Ez azonban csak egy szavazólap. A debreceniek hány szavazólappal találkozhatnak majd június 9-én, illetve a vármegye többi településén? Debrecenben egy egyéni önkormányzati képviselői szavazólappal, egy polgármesteri szavazólappal, egy európai parlamenti szavazólappal, továbbá aki kérte nemzetiségi választópolgárként történő nyilvántartásba vételét, az nemzetiségi szavazólappal fog találkozni. Itt el kell különíteni esetünkben a megyei jogú várost, mint Debrecent, valamint a megye többi települését, mert a megye többi településén a helyi önkormányzati választáson, ha és amennyiben van a településen egyéni önkormányzati képviselői kiosztható mandátum, akkor ott egyéni képviselői mandátumra szavazhatnak, polgármesterjelöltre, európai parlamenti választáson az európai parlamenti listára, valamint ha és amennyiben ott is kérték a nemzetiségi választópolgárként történő nyilvántartásba vételüket, akkor nemzetiségi listára, de azok a települések, ahol viszont nincsen egyéni képviselői mandátum, tehát a település lakosság száma 10 000 alatti, ott ugye nem egyéni képviselőre, hanem kompenzációs listára szavazhatnak. A városi közgyűlés összetétele, illetve a mandátumszámok fognak-e változni? Most ugye a polgármester mellett 23 választott képviselő van a városi közgyűlésben, és 9 listás képviselő. Itt lesz-e változás? Nem lesz változás. Akkor ez egy nagyon egyértelmű válasz Igen. volt. Mozgóurnára lesz-e idén is lehetőség, és ezeknek mik a feltételei, illetve a határidő? Lesz lehetőség, a választási eljárásról szóló törvény a továbbiakban is biztosítja ezt a lehetőséget a választópolgároknak. Akinek valamilyen fogyatékossága, egészségi állapota vagy fogvatartása indokoltá teszi, és ezt meg is tudja indokolni. Többféle módon benyújthatja a mozgóurna iránti kérelmét, akár a helyi választási
irodára, akár a szavazatszámláló bizottsághoz, akár a Nemzeti Választási Irodához, de a lényeg, hogy mindezt a mozgóurna iránti kérelmet legkésőbb a szavazás napján délig lehet benyújtani. A szavazás napján délig történő benyújtásnak két lehetősége van. Az egyik az, hogy ügyfélkapun, elektronikus azonosítással adja be a választópolgár a kérelmét, vagy pedig kézbesítési meghatalmazott útján az erre a célra szolgáló nyomtatványon keresztül a szavazatszámláló bizottsághoz. Azt már ugye sokan megszokhatták, hogy általában iskolákba, óvodákba megyünk szavazni. Itt lesznek-e változások? Itt érdemes-e valamire felhívni a figyelmet? Minimális változások lesznek a szavazóhelyiségek listájában, elhelyezkedésében. Ezzel kapcsolatban arra szeretnénk kérni a kedves nézőket, a tisztelt választópolgárokat, hogy a Nemzeti Választási Iroda által már megküldött választási értesítőket figyelmesen tekintsék át, mert abban pontosan és exaktan megtalálják azt a helyiséget, ahol ők a választójogukkal élhetnek majd június 9-én. Természetesen a jogszabály ugye arra is ad lehetőséget, hogyha valaki nem tartózkodik Debrecenben, akkor máshol is leadhassa az érvényes szavazatát. Erre milyen lehetőségek vannak? Itt szigorúbb szabályokkal találkozunk, mint a többség által már ismert országgyűlési képviselőválasztáson alkalmazott átjelentkezési szabályok esetében. Az önkormányzati választásnál az a nagyon fontos kelléktörvényi minimum, hogy aki élni kíván átjelentkezési jogával, legyen lakóhelye, bejelentett lakóhelye és tartózkodási helye. Ha mind a kettő megvan, a lakóhelyétől eltérő tartózkodási helyén szavazhat, ha benyújtotta az átjelentkezési kérelmét, de csak és akkor kapja meg a pozitív döntést ezzel kapcsolatban, hogyha február 11-én és a választás napján ugyanaz a tartózkodási hely fog a lakcímkártyájában szerepelni, és természetesen beadta az erre irányuló kérelmét. Gondolom élnek ezzel a lehetőséggel minden egyes időszakban. Igen. Milyen dokumentumokat ne hagyjunk otthon semmiképpen a választás napján? Személyazonosításra szolgáló dokumentumokat azt mindenki vigye magával a szavazás napjára, személyigazolvány, vagy érvényes vezetői engedély, vagy érvényes útlevél, és ezek mellé a lakcímkártyája legyen nála. Van-e még idő, hogyha valakinek mostanában fog lejárni, vagy éppen a napokban járt le valamelyik dokumentuma, akkor még elkezdheti az eljárás? Tehát a dokumentumokat tudja még most frissíteni, érvényesíteni június 9-ig? Igen, és ezzel kapcsolatban is szeretném felhívni a kedves nézők, tisztelt választópolgárok figyelmét arra, hogy gondosan tekintsék át az okmányaik érvényességét, mert ha érvénytelen okmánnyal kívánnak szavazni, akkor a választójogukat nem gyakorolhatják. Ha még a közeljövőben várható, hogy lejár a személyazonosító okmányuk, akkor én azt szeretném tőlük kérni, hogy mihamarabb keressenek fel egy okmányirodát, annak érdekében, hogy megújítsák az okmányaikat, de ha valaki mégis elmulasztaná áttekinteni az okmányait, és a szavazás napján szembesülne azzal a ténnyel, hogy lejárt a személyazonosításra alkalmas igazolványa, akkor az okmányirodák várhatóan ügyeletet tartanak majd a választás napján, de ismételten szeretném kérni mindenkit, hogy ne hagyja az utolsó pillanatokra az okmányainak az áttekintését, mert az csak bonyodalmakat okozhat. Biztos vagyok benne, hogy közeledve a választáshoz lesznek majd még újabb és újabb kérdések, úgyhogy innen folytatjuk majd a beszélgetést. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen.